Köszöntöm nézőinket! Önök a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látják. Nézzük fontosabb híreinket röviden. Határeset. A páneurópai piknik eseményeit dolgozza fel Bello Árpád műve. Kiváló strandszezon. Mintegy 75 ezeren keresték fel a nyáron a Löver strandot és a Tómalon fürdőt. És kollégiumi tüzek. A tragédiák megelőzésére figyelmeztet a katasztrófavédelem. Szeptember 6-án mutatták be Bello Árpád Határeset, egy határőrtiszt életútja két világrendszer határán című művét a Pedagógusok Soproni Művelődési Házában. A volt határőrparancsnok megemlékezéséből a páneurópai piknik és a rendszerváltás korszakának meghatározó történéseit is megismerhetik az olvasók. A Bandi István szerkesztette kötet terjedelmes életinterjú a már nyugdíjas főtiszttel, melyben a rendszerváltozás elejét jelentő határnyitás eseményeit is megismerhetik az olvasók. A könyv bemutatóján az érdeklődőkkel Bello Árpád személyesen osztotta meg emlékeit és érzéseit a határ áttöréséről. Én éreztem a felelősséget, de ez abszolút szabályellenes volt. Tehát hogy jön ahhoz egy mezei határőr alázades, hogy fogja és fittyet hány a szolgálati szabályzatnak, a határon átlépés szabályainak, vagy annak a rendnek, ami a tiltott határsértések megakadályozására került kiadásra, és fogom, és annélkül, hogy feltartóztatási kísérletet hajtottam volna végre, kiengedem őket. Csak tudja, ez a felelősség, ez abban a pillanatban megállt bennem, csak ugye úgy van, hogyha egy tömeggel megütközünk és aránytalan a létszám, az előbb-utóbb erőszakba torkolik. Na most az erőszak erőszakot, az pánikot, és azt nem tudom kezelni. Tehát nem tudom én irányítani, ami azt követően elindul, eszkalálódik a helyzet. És az ilyen eszkalálódásban annak mindig a vége a fegyverenek a használata. Azért katonák. Tehát nem a nyúlbéla őrs voltunk, hogy ott elfussunk, hanem egyszerűen számításba, komolyan fel lehet számításba venni, hogy egy ilyen esemény, hogyha megpróbálom feltartóztatni őket, mit fog okozni egyrészt nekem, az embereimnek, a kerületparancsnokságnak, vagy egyszerűen Magyarországnak. A könyv bemutatón részt vett dr. Farkas Ciprián Sopron polgármestere és Tóth Éva önkormányzati képviselő kulturális tanácsnok. Vannak olyan történelmi pillanatok, amelyekről a történetírás, a tudomány csak később bizonyítja be, hogy nagy jelentőséggel bírtak, meg vannak olyanok, amelyek a folyamat végbe menetel, akkor magának a történelmi pillanatok, a megtörténtekor már tudva levő róluk, hogy fontos történelmi pillanatnak számítanak majd később is. 1989. augusztus 19-e egy ilyen történelmi pillanat volt, már akkor, amikor megtörtént, végbe ment, tudtuk, hogy itt valami olyasmi zajlott le, amiről még sokáig fognak beszélni. És ebben a történelmi pillanatban Bello Árpád parancsnok úr kemény és helytálló döntést hozott, úgy határozott ott és akkor azon a helyszínen, hogy nem tartóztatja fel erőszakkal a szabadságba igyekvő eddig állampolgárokat. A történelem pedig bebizonyította, hogy ez egy jó döntés volt. Ez a könyv, amelyet ma bemutatunk, ezt a történelmi pillanatot dolgozza fel az ő szemszögéből. Ezért nagyon fontos kordokumentum. A könyv bemutatóján dr. Nyári Gábor, a könyvet kiadó rendszerváltás történetét kutató intézet és levéltár ügyvezető igazgatója hangsúlyozta, fontos, hogy a fiatalok is megismerjék a rendszerváltozáshoz vezető folyamat lépéseit, így a kötet felsőoktatási segédkönyv lesz. Mintegy 75 ezer látogatót fogadott a nyáron a Löver strand és a Tómalon fürdő. A tavalyi szezonhoz képest a soproni strandot mintegy 20%-kal keresték fel többen. A Tómalon fürdő szeptember 30-áig várja a látogatókat. Szerdán is egymás után érkeztek a vendégek Tómalomra. A nyárias időjárás miatt sokan napoztak a vízparton, de a bátrabbak a vízbe is bemerészkedtek. A híradónk által megkérdezett fürdőzők körében a kiváló vízminőség és a környezet miatt is népszerű a fürdő. Kijövök, amíg jó idő lesz. Azt hiszem 2 vagy 3 évvel ezelőtt volt az, hogy amikor szeptember közepéig volt jó idő, és akkor kijöttem. Hát nem csak azért, hogy nem kell fizetni, akkor is kijöttem volna fizetni kell. Mint kinyitatom, akkor kijárok nap mint nap, és szeptember végéig, ha az időjárás engedi.
A szeszélyes időjárás nem szegte kedvét a strandolni vágyóknak, a lővésstrand és a tómalomfürdő látogatottsága is kiemelkedő volt az elmúlt hónapokban, mondta el a Soproni Vízmű fürdőüzemmérnökség vezetője. Ebben a szezonban Lővér strandon azért az előző évekhez képest kb. 20%-os növekedés volt tapasztalható, közel 75 ezre látogattak minket meg ebben a három nyári hónapban. A Tómalom fürdő látogatottsága pedig olyan 25 ezer fő körül alakult, ami megegyező nagyjából az előző évekkel. Picit más arányban a hónapok oszlanak meg, mint az előző években, hiszen ez általában azért az időjáráshoz erősen hasonlóan képződik. Én azt gondolom, hogy összességében, ahogy az előző szezont itt is idén is sikeresen zártuk. A Soproni Vízmű már ősszel megkezdi a felkészülést a következő nyári szezonra, tette hozzá Fekete Richárd. Mindkét fürdőben, amit mi üzemeltetünk, előre körülbelül egy évvel gondolkodunk, tehát ilyenkor szeptember-októberben már a jövő évet tervezzük. Nekünk nagyon fontos, hogy egy komoly létszámtervel, energetikai tervel készüljünk fel, hogy azért a költségeket jól átlássuk. Nem tudjuk azért azt megtenni, hogy ilyenkor szeptemberben egy-egy szép napon kinyitunk, mert mi úgy gondoljuk, hogy csodás idő van. Ezeket jó előre elkészítjük, hiszen azért az engedélyeinket, főleg népegészségügyi oldalról, az ENTSZ oldaláról előre meg kell kérjük, vízmintavétel eredményeket kell biztosítanunk, tehát ennek előre már készen kell lenni a szezon előtt, és ez minden évben így is van, tehát ez az oka annak, hogy mondjuk a Lővérstrandot augusztus 31-ig üzemeltetjük, mert azt vettük észre, hogy egyébként az éjszakai hűvös időjárás olyan gázköltségeket okozna az üzemeltetésben, amivel nem akarjuk terhelni a fürdő költségeit. A Tómalomfürdő szeptember 30-áig ingyenesen látogatható minden nap 11 és 19 óra között. A vízimentők ebben az időszakban már nem teljesítenek szolgálatot, így a vízben mindenki csak saját felelősségre tartózkodhat. Kollégiumban keletkezett tüzek megelőzésére figyelmeztet a Soproni Katasztrófavédelmi Kirendeltség. A szakemberek szerint a tűzvédelmi szabályok betartásával és a helységek megfelelő használatával a tragédiák megelőzhetőek. Izgatottan költöztek be ebbe a kollégiumba a Soproni Egyetem hallgatói szeptember 1-én. A leggyakoribb veszélyforrásokat a konyhai tevékenységek és az elektromos eszközök töltése jelenti, a kollégiumi tüzek többsége ezek miatt alakul ki. Kis odafigyeléssel a tragédiák elkerülhetők, hangsúlyozza a Soproni Katasztrófavédelmi Kirendeltség hatósági osztályának vezetője. A diákoknak a szobában elsősorban arra kell figyelniük, hogy olyan töltőket vagy olyan elektronikus eszközöket használjanak, amelyik olyan minőségűek, hogy zárlatot ne okozzanak. A töltőket nem szabad úgy a szobába hagyni, hogy nem tartózkodik benne senki, mert ezek tüzet okozhatnak nagyon kevés esetben, de előfordulhat. A másik, amire kell figyelni, az a főzés, illetve az ételmelegítés. A szobában ilyen elektronikus főző meg sütő eszközöket nem szabad használni, azt csak a konyhába szabad használni, és ott sem szabad őrizetlenül figyelmen kívül hagyni, hogyha esetleg az odaégett étel ebben az esetben tüzet okozhat a konyhában. Dr. Holcman Péter hozzátette, a sikeres menekülés érdekében a lépcsőházban és a folyosókon semmi sem tárolható, még átmenetileg sem, azokat teljes szélességükben szabadon kell tartani. Tűz esetén fontos, hogy mindenki a lehető leggyorsabban és a legrövidebb úton elhagyja az épületet, magyarázza a szakember. A tűziradó terv, ami ugye le van írva egy papírra, annál sokkal fontosabb annak a végrehajtása, amit egy évben akár többször is lehet gyakorolni, de egy évben egyszer mindenképpen gyakorolni kell. Ebben az esetben a legfontosabb az, hogy nagyon nagy futás nélkül, de sietősen és mindenkinek olyan módon kell elhagyni az épületet, ami a lehető legközelebbi úton biztosítja az épület elhagyását, szabad térbe, vagy pedig olyan átmeneti védett térbe kell jutni a lehető legrövidebb időn belül, amely már biztosítja azt, hogy ne legyen senkinek sem személyisérülése. A Soproni Katasztrófavédelmi Kirendeltség jellemzően két évente ellenőrzi a tűzvédelmi szabályok betartását a kollégiumokban. A helyszíni szemle során a menekülési és közlekedési útvonalak vizsgálatára is kiemelt figyelmet fordítanak a szakemberek. Megkezdődött az alma szüret Sopron környékén is. Idén a csapadék egyenetlen eloszlása és a fagykárok miatt a tavainál kevesebb, de jó minőségű gyümölcs termett a régiónkban.
A fertődi horvát mezőgazdasági vállalkozás 7,5 hektáron gazdálkodik. 9 fajta almát szüretelnek ebben az időszakban. Szeretnek kísérletezni és évről évre újabb fajtákat ültetni, ám a tulajdonos szerint a már jól ismert fajták a legnépszerűbbek. Próbáljuk a gálafajtát leváltani egy rozella nevű fajtával, ami nem repet szét, de ugyanolyan korán érik és piros, ami itt van mögöttem, és kicsit édes fajta, ugye általában az emberek úgy tűnik, hogy jobban szeretik az édes almát, amikor vásárlásról van szó. Érdekes, amikor inni kell az almalevet, akkor még a savanyút szeretik jobban. Tehát ez egy új fajta, és próbálkozunk az Idarednek meg a Jonagoldnak az újabb változataival azért, hogy egy kicsit ellenállóbb fajtákat, hogy az időjárásnak jobban megfeleljünk ezekkel az intenzívebb fajtákkal, de nagy extrát, mondom, nem szabad beletenni, mert kicsi a kereslet. Tehát például van egy piros belsejű almánk, aminek a belseje is piros, de igazából a kereskedelmi forgalma nem nagyon lehet tenni, mert úgy senki nem viszi el. Léalmának lenne jó, de annak meg olyan olcsó az ára, hogy nem érdemes vele foglalkozni. Úgyhogy ilyen próbaképpen van 5-6 fával, amit a cékla belülről szinte. Az idei almatermésnek nem kedvezett a csapadék egyenetlen eloszlása, hiszen a csapadékban gazdag időszakok kedveztek az almafák betegségeinek. Mindemellett fagykárral is szembe kellett nézniük a termelőknek. Összességében biztos, hogy fele annyi alma lesz idén, mint tavaly volt. Én úgy hallom, hogy ez nagyjából az egész országra jellemző, hogy kevesebb lesz az alma. Erre azt mondják, hogy lehet, hogy ez az optimális mennyiség, mert ez a mennyiség, ami most van, ez nem jelent akkora plusz mennyiséget az országban, ami nem tud elfogyni, és valahol el kéne adni, és ugye nehéz most eladni külföldre az almát, hanem talán ez a mennyiség, ami most van, ez ideálisan el tud fogyni a magyar piacon. A szakember azt javasolja, hogy a leszedett vagy megvásárolt nagyobb mennyiségű almát hűvös helyen tároljuk, így télen is élvezetes marad a gyümölcs íze és állaga. A versenyzési lehetőség biztosítása, az utánpótlás nevelés és a kickbox népszerűsítése érdekében kötött együttműködési megállapodást a Paco House Warriors SL Sopron és a Box Team Vienna Egyesület. A partnerszerződés célja, hogy a két ország versenyzői megismerjék egymás tapasztalatait. Gőzerővel zajlanak az edzések a Paco House Warriors SL Sopron termében. Bugyik György vezetőedző, amatőr és profi Európa bajnok, emellett 17-szeres magyar bajnok és 3-szoros világkupa győztes. A foglalkozások során a szakember a világversenyeken szerzett tapasztalatait is igyekszik átadni a sportolóknak. Az Egyesület az óvodásoktól a felnőttekig minden korosztály számára szervez foglalkozásokat. Vannak nálunk gyerekedzések, serdülő junior kadét és felnőtt gyerekekkel foglalkozunk. Hát vannak ugye oldások mindenféleképpen. Szeretnénk ezt az utat is így elindítani, hogy egy teljesen gyerekedzést csinálni. Ebből az egy órába beleférne, amíg azok a kis picik megtanulják ezt a csodálatos mozgást. És ugye a későbbiekben, úgyhogy megmaradnak, mert ugye nem nagyon szoktak általában, ennek a 10 gyerekből 2-3 marad. Nagyon-nagyon szeretnénk továbbvinni őket és versenyeztetni. A Sopronban újonnan alakult Paco House Warriors Kickbox Egyesület partnerségi megállapodást írt alá csütörtökön a bécsi székhelyű Box Team Viennával. Az együttműködés célja, hogy az egyesület tagjai ne csak a saját környezetükben, hanem idegen terepen is edzhessenek, tanulhassanak, így készülve a versenyekre. Nyelhelyén fogalmazódott meg bennünk, hogy a magasabb minőségi munka eléréséhez új egyesületet kell csinálnunk. Ebbe partnerszerződést kötöttünk a Box Team Vilnával. Célunk volna ezzel a partnerműködéssel, hogy együtt, egymás segítve eljárhassunk egymáshoz egy edzéshez, versenyfelkészüléshez. Célunk a Váko, a világ legerősebb szervezeténél való versenyzés, utánpótlás nevelés, és minél több gyereket, felnőttet megmozgatni ezáltal a kickbox sport által. A partnerségi megállapodás a versenyekre való felkészülésben rendkívül hasznos, hiszen ennek köszönhetően több ember technikáját és mozgását is megismerhetik a sportolók.
2028-ban a Los Angeles-i olimpián a kickbox is bemutatkozó sportág lesz, ami szintén vonzóvá teheti ezt a sportot. A napokban tovább melegszik a levegő, az időjárásról bővebben híradónk után hallhatnak. Ezután Mozaik című műsorunk következik, amelynek vendége Molnár Tibor, a Soproni Borút Egyesület elnöke, aki a szüreti időszakról beszél majd, majd ezt követően az Egy Hetet című magazint láthatják. Kedves nézőink, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék a sopronmedia.hu oldalon. Én valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Pénteken is napos idő várható, csapadékra ezen a napon sem kell számítani. Délután 26 és 31 fok közötti értékeket mérhetünk. Hétvégére sem romlik el az idő. Folytatódik a napos, késő nyárias, csapadékmentes időjárás. Csak néhol élénkülhet meg a légmozgás. Délutánonként 27 és 32 fok között alakulnak a maximumok. A nyári idő a jövő hét első napjaiban is kitart, sőt kissé fokozódhat is a meleg. Délutánonként 28 és 33 fok közé emelkedik a hőmérséklet.